Sziasztok! Én vagyok Fercsi, és most egy ilyen Eurotrack szimulátor 2-t mutatnék be nektek. Induljunk, oké? Csak itt most bekapcsoltam a GPS, hogy így most könnyebb legyen, de látom most nagyon rövid fúvat megyünk, úgyhogy nem sokáig leszek itt. Megyünk a Renault Premiumkkal. Mondjuk elég recésen kanyarodik ez a kormány, de semmi baj, oké? Ti ne is törődjetek vele, majd én itt elbírok én majd így menni. Mondjuk egyedül csinálom ezt a videót, és lehet, hogy nagyon hosszú fuvarunk is lesz majd csak egyszer, de várjatok, ez nem biztos. Na, én vagyok, eltéveztem. Nem? Na. Nem érdekel. Menjünk át a piroson, bakker. Rohadjál meg, te bazd meg. Nem érdekel, hogy eurót vannak le, baszki. Húzzál már. Rohadjátok ég. Fiatos vagy mi az? Jó, van már elég ebből a kittyögésből, én kapcsoltam ki, bocsánat. Nem kellett volna, mert ez magától is elmegy, ha egyenesbe rakom. Jó, mondjuk ezt mindenki tudja. Szerintem vége is a barátságunknak, hogy nem úgy értve, hanem elköszönök tőletek, sziasztok!